Sziasztok! Ezen videó abszolút nem volt tervezve, ez a videó az teljesen egy spontán készült videó, mivel május elején jártam Szlovéniában, igazából csak nyaralás, túrázás szempontjából. Az Urbex az itt most kivételesen nem is volt tervezve. Egy ilyen kis névtelen no-name falu mellett éjszakáztunk, és akkor derült ki ott a térképen, hogy itt fenn a hegyen van valami bunker. Google Maps-en volt róla két kép. Én mondom, most egy óra séta fel a hegyre. Nagyon jó kis lihegős hegy volt egyébként. Akkor már mondtam, hogy én akkor már fölsétálok, megnézem, ha jön velem valaki, ha nem. Így most ezen bunker felvételét láthatjátok. Kijárat. Igazából a bunkerről túl sok konkrétat nem sikerült megtudnunk. Akárhogy keresgéltünk az interneten a falu történelmében, vagy akár a falu környékén, per azzal kapcsolatban bármit, ami a világháborúhoz kapcsolódik. Nem sikerült semmit megtudni a bunkerről. Ha jól mondom, ha jól emlékszem, annyit sikerült megtudnunk, hogy ez annó a 30-as és 40-es években épült olasz védelmi határnak a része volt, ugyebár ami, ha jól emlékszem, egy 1800 km hosszú védelmi vonal, és ez több mint valószínűleg annak a része volt ez a bunker. Szintén kérdés volt számunkra amúgy, hogy a bunker mi cél szolgálhatott itt. Egy olyan az előbb. Szerintem vízkijárat volt. Max. Ez így számomra egy kifejezetten érdekes rész volt, mert mint látjátok a megállított videón, ez a szoba sehogy nem volt megtalálható. Hiába kerestem arra vezető útvonalat, semmilyen út nem vezetett oda. Csak ez a kis lyuk a falon. Úgy vélem, valószínűleg befalaszták, vagy nem tudom. Ez elképesztő nagy. Ezeket a lyukokat nem furcsa, hogy van, ez meg az előbb is, ez a lyuk, hogy csak egy lyuk, de másik oldalt, mint egy szobad, és sehol nem tudok oda vezető utat. Biztos oda vezet, ahol ott a lyuknak ott van. Akkor az azért csak kijárat itt. Arra biztos nem látunk újat. És itt még mind rakjuk. Nézzük meg. Nézhetjük. Ez világ. Itt már le kell hajolni. Egyébként a bunkerben igazából
túl sok látnivaló nincs, amit itt újra tudtam volna nektek mutatni ezen rövid jelenetek által. De attól függetlenül hatalmas nagy a bunker. Nagyon nagy méretei vannak. Szerintem másfél-két órát bent elmászkáltunk. De viszont attól függetlenül mindenkinek ajánlani tudom, aki ott a kis falvacska mellett megy épp, és van egy pár órája. Szerintem autóval is könnyű megközelíteni, mint majd látjátok a videókat, amik kint készültek. Egyébként csak érdekességet szeretném hozzátenni, hogy valahol ott jöttünk ki, és ugye arra sincs, ahol fenyő, mint látjátok. Arra sincs, ahol fenyő. De itt meg konkrétan, ahol így hát az én kis offline térképemben megjelölt bunker járatok vannak, van több is, meg találtam ilyen egy kisebb valami védett harcálláspontot. Ott végig mindenhol fenyő, pedig amúgy így abszolút erre a hegyre, vagy hát erre a részre itt nem jellemző a fenyő. Szóval nem tudom mennyire látszik, hogy ott az egyik olyan kijárat, amin kijöttünk. De azt nem csak, hogy mondjam, hogy ez a fél bunkerrendszer így a hegygerincen belül megy, de nem látszik. De olyan, mint egy völgy lenne, de igazából ez egy marha nagy lyuk, mert ott az egyik széle, ott a másik széle, én itt állok az egyik szélén, ott a másik széle, és így nem értjük, hogy semmi út nem visz le, lent elméletileg nincs semmi. A térkép szerint egy tó, amiből én nem láttam semmit. Szóval, mert még hogyha így valahol lenne egy út, fölkacskaringózik, és mindenkit látnak, mindenkire tudnak lőni. De nem igazán tudjuk kitalálni, ha valaki tudja, fűzze már hozzá, írja már meg. Na, és van még valami épület, itt kiépül. Éppen lefele jöttünk, mi is jöttünk, van itt valami épület. Kíváncsiak, ez hozzátetszik, ez látszik, hogy felújított. Ez turistaház. Igazából köszönöm, hogyha végignézted a videót. Bár tudom, ez egy abszolút kis spontán valami. Ezt csak így feldobtam nektek, hogyha valakit érdekel. De most majd valószínűleg jönnek izgalmasabb videók. Mivel most megint voltunk urbex túrázni, egy hosszabb, több napos túrán. Onnét is van rengeteg anyagom. Remélem valamikor össze is tudom vágni, arra is lesz időm. Remélem hamarosan találkozunk és jönnek az új videók. Sziasztok!